eljött az idő, hogy elővegyem a vulkánt, és itt van, elő is vettem. És hogy mi a terv? A következő, le kell vizsgáztatnom, ugyanis ugye télen itt állt bent a garázsban, és nem használtam, megmondom őszintén, hogy mióta elkészült a GPZ, tavaly szeptemberben készült el, én azóta ezen nem ültem. És kicsit sajnálom, mert olyan kis cuki meg ilyenek, de nem tudom, hogy mi legyen vele, de akármi is legyen vele, először is le kell vizsgáztatnom, ha eladom, ha megtartom, ha akármi. Fontos, hogy használható legyen, ahhoz meg vizsga kell, és holnap 9, ez a vizsgámnak az időpontja, felhívtam egy vizsgáztató helyet, és mondom, mikor van, mondták, vagy jövő hét, vagy azután hét, vagy holnap 9, valaki visszamondta, és holnap 9-ig, nekem ezt reggel 9-ig fel kell készíteni a vizsgára. Úgyhogy álljunk neki. Nyilván ez az első dolog, amit megcsinálok, hogy felfújom a gumikat, szerencsére nem teljesen lapos. Amit sose fogok megbánni, hogy ezt megvettem, ezt az aksis kompresszort, mert olyan tök jó. Nézzük, hogy egyáltalán beindul-e. Ennyi állás után, nem tudom mikor indítottam be utoljára, hónapokkal ezelőtt. Hogy van? Már nem is emlékszem. Wow! Ez könnyen megy. Műszaki vizsgán, meg egyébként a mindennapokban is nagyon fontos, hogy legyen világítás a járművön, és nekem ezzel bajok voltak, már mikor megvettem, azt vettem észre, hogy hiába kapcsolgatom a tompított távolsági fény, nincsen, csak tompított van. Először nyilván néztem az izzót, semmi baj nem volt, utána megnéztem a kapcsolót, erről csináltam videót. Hoppá! Ez lett volna tompított. És azt találtam, hogy bár a kapcsoló itt van, lehet kattogtatni, de a hátulja, ahol az érintkezők vannak, az teljesen hiányzott. És így össze volt itt sodorva így a vezeték, hogy legyen tompított. Most ahhoz, hogy világítás legyen, ahhoz az kell, hogy kapcsoló is legyen. Úgyhogy ezt mindenképp meg kellett oldanom. Vettem egy ilyen kínai kapcsolót, ami a két oldal volt, kb. 8 font, tehát nagyon-nagyon olcsó volt, és vacakul is néz ki, de bekötöttem, átkábeleztem az egészet, a gyári csatlakozót szépen kimértem, bekötöttem, tök jól működik, tényleg betölti a funkcióját, de elég csúnya. Úgyhogy szeretném, hogyha inkább a saját gyári kapcsolója lenne fönt, de ebből venni újat nem lehet, használtat pedig lehet, csak nagyon-nagyon sok pénz. Úgyhogy nem is tudom, én utoljára néztem, én 120-140 font kb. Egy olyan kapcsoló, ami csúnya, pláne. Ez is csúnya volt, úgyhogy meg kell tisztítanom. Én azt mondom, hogy viszonylag elfogadható, és szeretném megmenteni ezt a kapcsolót, ha már venni nem tudok. Persze körülnéztem, hogy milyen másik motoron volt még ugyanez a kapcsoló. Mert ugye a GPZ 550-nel úgy jártam, hogy a féktárcsa, ami a 550-es GPZ-hez, talán a 750-esen is ugyanaz volt, az egy vagyon, de ugyanezt a féktárcsát hozta a, nem tudom, KLE 250-eshez, amihez viszont nagyon olcsó volt. Talán nem tudom, hogy ennek mi az oka, talán a GPZ 550-es az egy kicsit jobban keresett modell, és a KLE 250-esé meg cikkszámra ugyanaz az alkatrész. És itt is ugyanez a helyzet, hogy ezt a kapcsolót nem csak a 800-as vulkánon használták, hanem a talán 600-as eliminátor, annak ugyanilyen volt. Tehát a cikkszámra azonos, úgyhogy biztos lehetek benne, hogy a 25 millis kormánycső, meg hát az egész teljesen azonos. Na de ilyen nem nagyon volt, csak a korábbi eliminátor modellnek a kapcsolója volt, ami viszont szivatós. Tehát rajta van a szivató. Hezitáltam, hogy mi legyen, megnéztem a 550-esnek van még a felújításból maradt egy pár kapcsolóm, hogy ezt föltenném, mert bár igaz nem ugyanúgy néz ki, de a funkcióját betölti, legalább nem ilyen kínai vacak, mégiscsak Kawasaki. Viszont ennek a kormánycsöve, ez nem 25 millis, hanem 22, 7-8-at hüvelyk. Úgyhogy ezt nem tudtam felhasználni, nem ment föl, tehát nem ment föl. És
végül találtam egy kapcsolót eliminátorhoz, a szivatósat, és abba bízok, hogy bár az öntvény különbözik, de a belseje talán ugyanaz. És akkor át tudom szerelni az enyémbe. 10 perce hozta a postás, úgyhogy lássuk, hogy mit tudunk ezzel csinálni. Nem a szivatósat rendeltem? Na, nem tudom már, hogy mi vitt rá, de ezt rendeltem végül, és abba bízok, hogy a kapcsoló, ami emögött van, az meg fog egyezni. Úgyhogy, mert föltenni nem fogom tudni, ez látszik, hogy ez a vékonyabb kormánycső. Úgyhogy csak abba tudok bízni, hogy a kapcsoló pont ugyanaz lesz benne. Ha nem, akkor szoptam. Ó, hát persze nem ugyanaz. Nem ugyanaz? Nézzük meg. Mert lehet, hogy jó. Még mindig lehet, hogy jó. Abból indulok ki, hogy a gyártó az megpróbál minél kevesebb különféle alkatrészt készíteni és felhasználni ugyanazt más modellekhez. És hogyha ezt tényleg így csinálják, akkor könnyen lehet, hogy ugyanazt találom különböző kapcsolók belsejében. Azt látom, hogy az index kapcsoló tartja a lámpa kapcsolónak az alsó részét. Tehát ezt kell először leszedni. Látom, hogy egybe kijött. Nagyon jó. Hát, ami nekem kell, az ez. És azt kell megnéznem, hogy ez jó az én kapcsolómba. Ami nekem kell, az ide. Ide kell, hogy bekattanjon, és azt látom, hogy jóval kisebb. Hát ez nem lesz jó. Sokkal kisebb. Megszívtam. A harmadik kísérlet. Remélem, hogy ez most már beválik. De nem szeretnék több nem jó kormánykapcsolót venni. Annyiból akkor már megvettem volna a jót is. Tehát még egyszer, ugye teljesen mindegy, hogy milyen állapotban van. Mert nem számít, hogy mi van vele. Egy a lényeg, hogy egy tompított távolsági kapcsolónak a belseje, maga az érintkezője meglegyen, és akkor abból én össze tudom építeni a kapcsolót a sajátom felhasználásával. Na nézzük csak. Hát az a helyzet, hogy ez pont ugyanolyan. Ugye itt van az én sajátom, és ez meg teljesen ugyanolyan, egy kicsit más állapotban. Úgyhogy átépítem a belsejét. Úgy látszik, hogy a kábelezés is jó. Na tehát az van, hogy találtam az eBay-en egy olyat, ami pont olyan, mint az enyém. 20 fontért postával. Innentől nem értem, hogy ki és miért adja el 120-ért. Tessék, minden benne van. Hibátlan. Na, ennyike. Ezt azért meg kéne tisztítani. De nézd, most ilyen. Kicsit oxidos, meg ilyenek. És akkor néhány perc múlva megnézzük megint. De nézzük. Hát nagyon szép. Az érintkezők megtisztultak. Minden nagyon jó. Egy másik felét is. Na nézzük, ez is nagyon szép. Hát ennyi. Lehet összerakni. És igen, most jött a posta. Ezt a dobozt hozta. Úgyhogy ki kell nyitnom. Ez egyenesen Floridából jött, Palm Beachről. És
ez volt az egyetlen felelhető eladó láncvédő VN 800-ashoz. Izgalmas pillanatok ezek. Mert enélkül nem megy át vizsgán. Íme a láncvédő. Hát nincs tökéletes állapotban. Látszik, hogy azért kikezdte az elmúlt 20 év, vagy nem tudom hány, ez is 95-ös évjárat. Nincs teljesen tökéletes állapotban. De jobb, mint ami most van rajta, mert most nincs rajta semmi. Egyfelől. Másfelől meg kell a vizsgára. Már harmadfelől meg ez az egy volt létező eladó a világon. Nézzük, hogy mit kell vele csinálni. Hát először is kell egy láncvédő. Az ugye megjött Floridából, és pont passzol, ez pont jó ide. Most tudom, miért szedték le. És jó, ezt felrakom, ez könnyű, és kell valamit csinálnom az index kapcsolóval igaziból. Az van, hogy föltettem ezt a kínait, ezt nem is tudom, valami 8 fontért vettem az Aliról, és át kellett kábeleznem, amivel egy estét eltöltöttem, úgyhogy működik meg minden, teljesen jó, de hát ilyen kis gagyusz, mondjuk lehet jobban néz ki, mint a kopott sajátja. De közben nagy szenvedés után meglett a gyári is, úgyhogy és gondolkodom, hogy ezt áttegyem-e, küzdjek vele, vagy jó lesz ez holnap a vizsgán, aztán majd felrakom, ha lesz több időm. Illetve van még egy gond, amikor megvettem ezt a motort, és először elkezdtem megnézni, azt láttam, hogy ez a kábel ebbe bele volt toldva. És gondolom, miért toldottak bele, és rájöttem, hogy lehet, hogy valaki magasabb kormányt tett föl, és amiatt bele kell toldani a kábelbe. Ebbe a kábelbe viszont nincsen beletoldva, és nem vagyok benne biztos, hogy el fog érni a csatlakozóig innen, és ezt csak úgy tudom meg, hogy szétszedem. Hát most nem is tudom, szétszedjem. Ez működik jól. Ugye megnézem, van lámpa, tompított távolsági, van duda, van index. Igen, az indexen még lesz egy kis gondom. Ez is sok küzdelem után lettek ezek az indexek fönn, és túl gyorsan villog, aminek azt gondolom, hogy az az oka, hogy ez nem 21 wattos, hanem kevesebb. És emiatt gyorsan villog. Hát nem tudom, hogy kivágnak-e a vizsgáról vele. Szóval mindegy, ez működik. Mi bajom lehet, nem? És az ülés az így jön le. Ez van egy csavar. És akkor onnantól kezdve ez ennyi. A csatlakozó a tank alatt van, a tank meg úgy jön le, hogy le kell venni ezt a fedelet. Így. Elég gyújtásom van. Így. És akkor ezzel ez itt lejön. És ott van egy csavar, meg ott van egy másik, 12-es. Akkor innentől egy mozdulattal lejön a tank, de mivel nincs lekötve, ezért nem fogom levenni, csak elhúzom, hogy a csatlakozóhoz hozzáférjek, és itt van. Itt van a csatlakozója az index kapcsolónak. Idáig kell elérni a vezetéknek. Mint ha ott lenne. Szerintem jó. Jó, fölteszem. És akkor ez lent is van. Jó, ez innen lejött. Ki kell fűzni. Le kellett lazítanom ezt a dolgot, ez a kormányfűtés kapcsolója, és ez lent is van. Hát most mi lesz, dolgoztam vele 4 órát legalább, vagy én nem is tudom mennyi. Hát itt vagyok. Ugye az a kérdés, hogy a kábel az elég hosszú-e? Mert ha nem, akkor én ezzel most nem fogok küzdeni, hanem visszarakom a kínait, és akkor majd lesz valami megint. És
tök fölöslegesen dolgoztam, de úgy nézem, hogy... Még olyan is lehet, hogy valamiért más a vezetéknek a csatlakozónak a kiosztása. És az is gond lehet. Úgyhogy ez ide jön. Jó, benn van a helyén, és akkor nézzük, hogy működik-e minden ugyanúgy. Tuda van. Index van. Lámpa. Nincs. De egyáltalán nincs. Mármint, hogy csak helyzetjelző. Ez furcsa. Bassza meg! Ez hiányzott nekem. Nézzük a kapcsolót megint. Aha, látom már. Tehát az van, hogy az ott nincs a helyén. Látni ez a kis tengely, az így kint van a helyéről. Tehát ezt valaki kókány módon rakta össze, nem tudom ki volt az. Megnézem, mit tudok vele csinálni. Ez nem jön ki, csak hogyha azt is kiveszem onnan. Jó. Tehát az index kapcsoló miatt nem jön ki, ugye azt fogja az alsó felét, nem tudom mit látni belőle, és akkor most kijön. De nem jön. Miért nem jön? Ezt is ki kell venni. És akkor most jön ki. Aha. Jó, és akkor látható, hogy ez nincs a helyén. Most már a helyén van. Úgyhogy jó kell, hogy legyen. Na nézzük. Az index már jó. Igen, ezt látom. És a lámpa. Ja. Minden működik. Nagyon jó. Na, tehát fönt van, minden működik. Tudom, hogy először talán le kéne mosnom, de így nem tudok vele menni sehova. Úgyhogy lemosni se tudom, csak majd ha kim vagyok vele az úton. Az a jó, hogy ez legalább stimmel minden komplikáció nélkül. Legalábbis az lenne a jó. Jó, ez is megvan. Ez egy kicsit bonyolultabb, már többször csináltam, mert valamiért nem nehéz eltalálni, hogy hova kell mennie. Van még egy csomó dolog, amit meg kell néznem. Ugye ott hagytuk abba tavaly, hogy a kuplung nem jó, mert nem emel ki hidegen. Ha bemelegszik, utána tök jó, de amíg hideg, addig nem emel ki. Raktam bele új olajat, semmi nem változott, úgyhogy szét kell szednem, meg kell nézni. Még nem csináltam meg. Olyanok vannak például, hogy a szivató az nem marad kinn. Tehát visszamegy magától, és amíg hideg, addig ez baj. Ha elengedem, akkor visszamegy, és akkor nem is jár, amíg hideg. Az van ugye, hogy ez 55 fokos V2, nem 45 fokos, mint a Harley Davidson, mert az 45 fokos V2, ez meg 55, egy kicsit más a járása, mint egy Harleynek, de elég jellegzetes. Aha. Hideg még. Előbb-utóbb mindenképp kell új kipufogó, mert ez nagyon gáz. Tehát ez csúnya.
Nézzük, mit kell még. Tehát lámpa van, tompított, távolsági, index, bal, jobb, illetve jobb-bal, na hát értitek. Jó, ez megvan, duda van, fék van a féklámpa. Na ez a hátsó lámpa egy gyalázat, de mindegy, ez van fönn. És akkor féklámpa. Hát első fék nincs. Hátsó fék van. De miért nincs első féklámpa? Hallom, hogy kattan a kapcsoló. Lehet hallani, de a vezeték... Aha. Úgy néz ki, hogy le van csúszva egy vezeték. Szóval ezzel az történt, hogy a féklámpához menő vezeték az így néz ki. És annyit nem enged, hogy egy egyenes ilyen sarut föltegyek, mert be kell fordulni neki derékszögbe, és annyit ez nem enged, hogy lehet látni így. Úgyhogy azt találtam ki, hogy itt van a GPZ-nek egy kapcsolója, amit nem használok, és ezen van egy ilyen tök jó állapotban, úgyhogy ezt én levágom, és összekötöm. Mert egyébként, hogyha a két vezetéket így egymáshoz értetem, akkor világít a féklámpa. Tehát minden jó, kivéve ugye ez a csatlakozás. Nem lesz szép, de nincs nálam a pákám, meg se zsugorcső, meg semmi, úgyhogy csak így tudtam megoldani, mert hogyha lesz vizsga és tudok vele mozogni, akkor otthon megcsinálom szépen. És hagytam neki annyi vezetéket, hogy ezt a toldást ezt meg tudjam oldani itt az öntvényen belül, ne látszódjon. Nem működik. Kell vennem egy új kapcsolót, úgyhogy hiába kötöttem át. A csatlakozót, a kapcsoló nem jó, úgyhogy egy új kapcsolót meg kell vennem. Az még feltűnt, hogy csak az egyik égő ég benne. Az egyik oldalon, lehet, hogy ebben is kettő van, mint általában szokott. De ez a két csavar, ez nagyon rossz. Az van, hogyha van bárki, akinek van ehhez a vulkánhoz gyári hátsó lámpája, és szeretne egy ilyet helyette, akkor az jelezze nekem azonnal. És azt gondolnám, hogy ez egy lehetetlen dolog, mert ugyan ki tenne fel egy ilyen lámpát a gyári vulkánlámpa helyett, és akkor ezt így elnézve azt látom, hogy egyszer valaki valahol az életbe hozott egy olyan döntést, hogy felteszi ezt a lámpát a gyári hátsó lámpa helyett, és talán van még egy ember a földön, aki pont ugyanilyet szeretne. Itt a lehetőség, szét se tudom szedni. Azt a kurva. Hát ahova nyúlok, ott mindenhol valami kókányolást találok, mindenhol valami hihetetlen. És én ezt utálom az ilyeneket, hogy van két csavar, fölfog egy rendszámot, és akkor az nem egyforma. Vagy az ilyen lenyalt fejű csavart visszatenni még egyszer, meg ilyeneket én utálom, és ez miért nem lett megcsinálva még? Annak egyszerű az oka, hogyha követted a videókat, akkor tudod, hogy ezt a motort, ezt pont egy éve elcseréltem a Robinért, azért, mert a GPZ nem készült még el, és már jött a nyár. És hogy legyen valami motorom, amíg elkészül a GPZ. Úgyhogy egész tavaly nyáron ezzel jártam, és a GPZ-n dolgoztam. És azon elég sok munka volt, azért készült néhány epizód belőle. Tehát, hogy ehhez én hozzá sem nyúltam, tehát a legminimálisabbak, csak hogy indexet kapott, új olajat, meg ilyenek, én ezen kívül ehhez hozzá sem nyúltam, mert mással voltam elfoglalva, más szereltem. És most, hogy kész van a GPZ, és igaziból azzal járok naponta, és tök jól működik, majd megnézzük együtt is, ha gondoljátok. Most, hogy a GPZ kész van, most itt van ez, nekiállhatok ennek, csak nem tudom, hogy mit csináljak, mert azt nem szeretném, hogy szétkapni megint, meg a konyhában a motorblokk, meg ilyeneket nem akarok megint. De egy valami alapvető rendbetétel azért jó lenne neki. Ha eladom, ha megtartom, mindenképpen dolgokat át kell nézni, meg kell csinálni.
Most a hátsó lámpát nem erőltetem tovább, mert ha eltöröm, vagy ilyesmi, akkor nem lesz holnap lámpa a vizsgán, és tuti a bukta. Hogyha megbukik, akkor van 2 hetem, hogy visszavigyem pótvizsgázni, és akkor csak azokat a dolgokat nézik meg, ami miatt megbukott. És nem kell újból díjat fizetni, meg ilyesmi. Úgyhogy ha esetleg az van, hogy szerintem 2 izzónak kéne lenni a hátsó lámpában, egyet látok, egy világít szépen, de kéne ott lenni egy másiknak is, ami viszont nem világít. Hogyha emiatt megbukik, akkor van 2 hetem, hogy egy valamilyen hátsó lámpát föltegyek, vagy ezt megcsináljam, mert mondjuk ezt a fakkos lámpát, ezt nem szívesen, akkor veszek valami hátsó lámpát, és fölteszem. Működnek a lámpák, működnek az indexek, fék. Az első féklámpa kapcsoló az ugye akkor nem lett jó. Azt még megnézem, mert otthon van egy zacskónyi ilyen különféle féklámpa kapcsolóm, hát hogyha valamelyik jó hozzá, ha nem, akkor rendelnem kell egyet. Ha emiatt megbukik, mert hátsó féklámpa kapcsoló jó, nem tudom, hogy kötelező-e, hogy mindkét fék kapcsolja a féklámpát, ez majd holnap 9-kor el fog dőlni. Hogyha az első féklámpa kapcsoló miatt megbukik, akkor ezt simán tudok 2 héten belül rendelni egyet és föltenni. Úgyhogy nagyjából ennyi, úgyhogy én szerintem ezt most itt abba hagyom, és hazamegyek, és akkor holnap folytatom a dolgot. Úgy döntöttem, hogy leveszem, és hazaviszem zsebben, mert tuti biztos vagyok benne, hogy nekem ilyen nem van otthon. És akkor még visszajövök, fölrakom, vagy holnap hozom magammal zsebbe, egy csavar fogja, és vizsga előtt szépen fölrakom, és akkor jó lesz, és akkor vizsgáról hazafele meg kap egy nagy mosást. Na lássuk, mivel van dolgunk. Azt látom, hogy időnként van kontakt, de semmi köze a kapcsoláshoz. Hopp. Semmi. Van egy pár ilyen féklámpa kapcsolóm. Reméljük, hogy ugyanaz, mert nagyon hasonlított. Hát szerintem ez pont ugyanaz. Ez úgy működik, ahogy kell. Valameddig. Hát az van, hogy kijöttem reggel, hogy megyek vizsgázni, és az történt, hogy úgyhogy lekéstem a vizsgát, és most már dél van. Visszajöttem, hogy feltöltsem az akut, megnézzem, hogy mi van. Igaziból nem kell hibát keresnem, a hiba az itt van. Mert tegnap annyit vacakoltam ezzel a kapcsolóval, meg a világítással, meg minden, hogy égettem a lámpát sokáig. És igaziból erre számítani lehetett, de na, hát valaki üssön meg. Tehát most komolyan, tehát ezt igaziból megérdemlem. És feltöltöm az akut, aztán valami lesz majd. Bika kábel, pótakú. És akkor nézzük, hogy bikázásra beindul-e. Ennyi. Ennyi hiányzott. Hát ennyi múlt, hogy ma nem tudtam elmenni vizsgázni. Ennyi. Egy átkozott bika kábelem múlt az egész. És most péntek van, időpont a héten már nincsen, ugye jövő héten dolgozom, és egy kibaszott kábelem múlt az egész. És hogy miért? Mert egyébként van bika kábelem, hát lát, itt a kábel, most már, mert a bika kábel a kocsiban van nekem. A kocsi meg otthon van, tehát hogy ez az, amiből tökéletesen elegem van, és gyűlölöm az egészet, ez a kibaszott 2 lakiság, hogy itt van a garázs, én meg a város túlsó felén lakom, 6 vagy 7 kilométer innen, és így csendes időben 20 perc ide kijönni, dugóban 50. Hogy ezek szerint 2 bika kábel kell, ugye egy van a kocsiban, mert hol legyen máshol, ugye a kocsiba tartom a bika kábelt, meg egyéb ilyen fontosabb dolgokat. Mindig van nálam bika kábel a kocsiban, még sose kellett, de mindig van, legalábbis nekem nem kellett, más már kellett bikáznom. És itt meg nincs. És ez, hogy 2 szerszámos ládám van, az egyik, ami itt van, hogy itt tudjak szerelni, meg ami otthon meg a
kocsiban van, hogy ne kelljen egy kibaszott 10-es villáskulcsért 7 kilométert autózni át a városon. Ez az átkozott két lakiság, ahogy nekem nem egy helyen vannak a dolgaim, ez egyszerűen megöl, meg komolyan, tehát ebbe belefáradtam, nagyon-nagyon elegem van. És akkor jogos a kérdés, hogy mert ez a garázs ez nem a sajátom, ezt én az önkormányzattól bérlem. És hogy akkor miért nem közelebb a lakáshoz, miért nem közelebb bérlem a garázsát, van közelebb is. És igen, megnéztem, van olyan, ami a lakóhelyemtől sétatávolság, tehát mit egy 5-6 perc sétával elérhető. Ott is lehetne, ott bérelhetnék ott is ezt visszaadni, és akkor ott egy újat is átköltözni. Lehetne ilyet csinálni. De múltkor elmentem megnézni ezeket a garázsokat, hogy néznek ki, meg ilyesmi, és a kedvem elment az egésztől. Erről külön videót fogok csinálni. Oda mentem, és ugyanígy sorban vannak a garázsok, így ellalakban vannak, az egy másik, és azt láttam, egyik reggel oda mentem, hogy minden, az összes garázsajtó felfeszítve. De úgy, hogy amin így középen van az ár, az így ellalakba, hát így a teteje még helyén volt, de az alja az így vízszintesre kihajtva, és az egész soron az összes garázsajtó fel volt feszítve. Az egy olyan környéken van, a városközpontban, ahol, hát hogy mondjam, a közbiztonság az nem a legjobb, tehát így nem ütnek az utcán, tehát így nincs az, hogy nem lehet végigmenni az utcán, mondjuk este nem biztos, hogy olyan jó, főleg ha mondjuk valaki nő, de kínhagyni nem lehet semmit. Tehát, és akkor ez se a legjobb környék, de itt még nem volt semmi bajom idáig. Találtam már lopott motort, közvetlenül a garázsajtómnak neki támasztva. Olyan volt már, tehát az ez se a legjobb hely, de ez most nekem itt van már 7 éve, és nekem ebből még nem volt bajom. A ház elől már loptak el motoromat, tehát, de itt nem volt még bajom. Tehát egyszerűen ez, hogy az ember ebben a környezetben egy folyamatos zsákmány. Tehát egy ilyen zsákmányállatként érzem magam, ahol folyamatosan figyelni kell, egyfolytában azt kell esni, hogy hol mit bukhatok el, hol mit nem hagyhatok ki, hol mindenre figyelni kell. Ez egyszerűen katasztrófa, amit megy. Mindegy, nagyon pipa vagyok, lekéstem a vizsgát, úgyhogy a bikázás 1 percre beindult, fel kell töltenem az akut. Van egy ilyen modellező akutöltőm, ami megy 12 voltról, mert ugye itt nincs áram. Így nem tudok, olyat lehet, hogy kiveszem az aksit, hazaviszem 6-7 kilométer, feltöltöm otthon, visszahozom 6-7 kilométer, úgyhogy kihozok inkább egy töltőt. Szóval van egy ilyen modellező akutöltőm, ami megy 12 voltról, és tölt ólomakut. Hát ezzel tudok 5 amper a max, amivel tudok tölteni, hát 3-at állítok be. 11.1, aha. Nem tudom mi látszik, mert pont oda süt a nap. De hogy így szépen elindult a töltés, és akkor most itt elbügykölök addig. Sikerült eljutnom a vizsgáztatóhelyre, úgyhogy letettem a motort, elsétáltam, most megebédelek.
Tudom, ezért vagyok dagad. Nem kell mondani. Tudom. Szóval megajánlok, visszasétálok, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Közben itt vagyok benne ebben az alkalmazásban, és itt látom a járműveimnek a vizsga történetét, és nézegetem a vulkánt, és még nincs benne, még a legutolsó vizsga az még az előző, úgyhogy még nem végeztek vele. Úgyhogy mindegy, elindulok, visszasétálok, addig talán kész lesz. Na meg is jöttem, elhoztam, az van, hogy hát sajnos hát megbukott, de nem az index miatt, hogy túl gyorsan villog, vagy a gagyi hátsó lámpa miatt, nem, teljesen más. Az van, hogy az első fék befog. Mégpedig, amitől különös a dolog, az az, hogy mikor elővettem a motort és kitoltam, itt tologattam egy kicsit ide-oda, semmi fék befogás nem volt. Ott a telepen megálltam, még ott tologattam, még ide-oda tologattam a telepen, semmi. De amikor elhoztam, vagy mielőtt ugye elhoztam, kitoltam a műhelyből, és olyan volt, hogy alig tudtam kitolni. Tehát egyszerűen kajakra küzdöttem, hogy ki tudjam tolni. Komolyan aggódtam, hogy jövök vele haza. De hát 1 kilométer innen a vizsgáztató, úgyhogy mondom, hogy megpróbálom, és megjöttem, és most megint semmi. Simán tudom tologatni szabadon. Úgyhogy úgy látszik, hogy ez a fékbefogás, ez nem egy nincs állandó jelenléte, hanem időnként valószínűleg befog. Úgyhogy ezt meg kell nézni. A másik dolog, a hátsó kerékcsapágy az lóg. Valószínűleg a csapágy, tehát maga a kerék lóg, és ezt én nem tudtam megnézni, mert ezen csak oldalsztender van. Így nem tudom a levegőbe emelni, hogy megrángassam, vagy ilyenek. Úgyhogy ez ott derült ki, hogy ez lóg. És az első fényszóró túlságosan lefelé világít. Ez mondjuk nem egy nagy dolog. Aztán kaptam advisory, ami ugye figyelmeztetés, tehát az van, hogy gyorsan villog az index. Ez nekik is föltűnt, de ez nem bukta, nem emiatt bukott meg. És akkor azt írja, hogy a hátsó lánckerék az kopott, de nem túlságosan. A lánc egy kicsit laza, és ott vannak kábelek ott a vázon, amik nincsenek megfelelően felfogatva, az egy ilyen gyors kötöző kérdése lesz. Úgyhogy ennyi megbukott, most legszívesebben már most szétszedném, ugye van emelőm, még vettem ugye a Kawasakihoz, mindkettő Kawasaki, a GPZ-hez vettem ilyen emelőt, tehát meg tudnám emelni vele, de az van, hogy egyre az van, hogy tök meleg, és nem szívesen nyúkálok így hozzá, mert megégettem magam. Másik meg, hogy el kell hozni a nagy szerszámos ládámat otthonról, vagy benn van a kocsiba, úgyhogy kocsival kell visszajönnöm. Úgyhogy jó lenne minél előbb nekiállni, mert alkatrész kell hozzá, vagy ilyenek az idő, amíg megjön, meg ilyenek, meg is kell csinálni, meg ilyen, szóval, hogy idő kell hozzá, és úgyhogy holnap elkezdem szétszedni. Mára ennyi volt a vulkán, úgyhogy sziasztok, jövök legközelebb az új hírekkel.